Tüzesen süt le a nyári napsugára az ég tetejéről a juhászbojtárra. Fölösleges dolog sütnie oly nagyon, a juhásznak úgyis nagy melege vagyon. Szerelem tüze ég fiatal szívében, úgy legelteti anyáit a falu végen. Falu végen nyája még szertelegelész, ő addig subáján a fűben heverész. Tenger virág nyílik tarkán körülötte, de ő a virágra szemét nem vetette. Egy kőhajtásnyira folyt tőle a patak, bámuló szemei oda tapadtanak. De nem ám a patak csillámló habjára, hanem a patakban egy szőke kisjányra. A szőke kisjánynak karcsú termetére, szép hosszú hajára, gömbölyű keblére. Kislány szoknyája térdig föl van hajtva, mivel hogy ruhákat mos a friss patakba. Kilátszik a vízből két szép térdecskéje, Kukorica Jancsi gyönyörűségére. Mert a pázsit fölött heverésző juhász, Kukorica Jancsi. Ki is lehetne más? Ki pedig a vízben a ruhát tisztázza, Iluska az, Jancsi szívének gyöngyháza. Szívemnek gyöngyháza, lelkem Iluskája. Kukorica Jancsi így szólott hozzája. Pillancs ide, hiszen ezen a világon csak te vagy én nekem minden mulatságom. Vesd reám sugarát kökény szemeidnek, gyere ki a vízből, hadd öleljelek meg. Gyere ki a partra, csak egy pillanatra, rácsókolom lelkem piros ajakadra. Tudod, Jancsi szívem, örömest kimennék, ha a mosással oly igen nem sietnék. Sietek, mert másképp velem rosszul bánnak, mostoha gyermeke vagyok én anyámnak. Ezeket mondott a szőke szép Iluska, s a ruhákat egyre nagy serényen mosta. De a juhászbojtár fölkel subájáról, közelebb megy hozzá, s csalogatva így szól. Gyere ki, galambom! Gyere ki, gerlicém! A csókot, ölelést mindjárt elvégzem én, aztán a mostohát sincs itt a közelben. Ne hagyd, hogy szeretőd halálra epedjen! Kicsalta a leányt édes beszédével, átfogta derekát mind a két kezével. Megcsókolt a száját nem egyszer, sem százszor, ki mindeneket tud, azt tudja csak hányszor. Mikorra a patak vize tükörré lett, melybe ezer csillag ragyogása nézett, Jancsi Iluskáék kertje alatt vala, maga sem tudta, hogy miképp jutott oda. Megállt, elővette kedves furujáját, kezdte rajta fújni legbúsabb nótáját. A harmat, mely ekkor ellepett fűt, bokort, tán a szánakozó csillagok könnye volt. Iluska már aludt. A pitvar eleje volt nyár idejében rendes fekvőhelye. Fekvőhelyéről a jól ismert nótára fölkelt, lesietett Jancsi látására. Jancsinak látása nem esett kedvére, mert megijedt tőle, s így szólt csalt nyelvére. Jancsi lelkem, mi lelt? Miért vagy oly halovány, mint az elfogyó hold bús őszi éjszakán? Ej, Iluskám, hogy ne volnék én halovány, mikor szép orcádat utószor látom tán? Jancsikám, látásod úgy is megrémített, hagyd el az Istenért az ilyen beszédet. Utószor látlak én szívem szép tavasza, utószor szólt itten furuján panasza, utószor ölellek, utószor csókollak. Örökre elmegyek, örökre itt hagylak. Most a boldogtalan mindent elveszéle, ráborult zokogó kedvese keblére. Ráborult, ölelte, de képpel elfordult. Ne lássa a leány, hogy könnye kicsordult. Most hát, szép Iluskám, most hát, édes rózsám, az Isten áldjon meg. Gondolj néha rám. Ha látsz száraz kórú szélvésztől kergetve, bújdosó szeretőd jusson majd eszedbe. Most hát, Jancsi lelkem, eredj, ha menned kell. A jó Isten legyen minden lépéseddel. Ha látsz tört virágot út közepre vetve, hervadó szeretőd jusson majd eszedbe. Elváltak egymástól, mint ágtól a levél. Mindkettejük szíve lett puszta, hideg tél. Könnyeit Iluska hullatta nagy számmal. Jancsi letörölte ingebő ujjával. Itt hát, hol országa van a szerelemnek, az életen által én egyedül menjek. Amerre tekintek, azt mutassa minden, hogy boldogság csak az én szívemben nincsen. Tündérországnak egy tó állott közepén,
János vitéz búsan annak partjára mén. S a rózsát, mely sírján termett kedvesének, levette kebléről, s ekév szólítá meg. Te egyetlen kincsem, honva kedvesemnek. Mutasd meg az utat, én is majd követlek. S beveti a rózsát a tónak habjába, de csodák csodája, mit látott? Mit látott? Látta iluskává válni a virágot. Eszeveszettséggel rohant a habokba, s a föltámadt leányt kiszabadította. Hát az élet vize volt ez a tó itten, mindent föltámasztó, ahova csak cseppen. Iluska porából nőtt ki az a rózsa, így halottaiból őt föltámasztotta. Mindent el tudnék én beszélni ékesen, csak János vitéznek akkori kedvét nem, mikor iluskáját a vízből kihozta, s rég szomjas ajakán égett első csókja. Beszép volt Iluska. A tündér leányok gyönyörködő szemmel mind rábámulának. Őt királynéjoknak meg is választották, a tündérfiak meg Jánost királyokká. A tündérnemzetség gyönyörű körében, s kedves Iluskája szerető ölében, mai napig János vitéz ő kegyelme, szép tündérországnak boldog fejedelme.